Emlékszem egy volt diákomra, aki egy ideig pokollá tette az óráimat. A széken nem ült, hanem térdelt. Miközben beszéltem, ő brekegett, vagy éppen kukorékolt. A többi fiú fejét a könyvével ütögette, a lányok hajába pedig teljes súlyával belecsimpaszkodott. Én magam egyre jobban szorongtam, ha csak arra gondoltam, hogy be kell hozzá menni egy órára. Eltartott egy darabig, mire sikerült változtatni ezen a helyzetem. Mire rájöttem végre, hogy mi hiányzik neki. Az, hogy szeressék. Amikor erőt vettem magamon, és már nem csattantam fel a provokáló pillanatokban, amikor már szidás helyett tudtam neki bátorító dicséretet is adni, amikor letorkolás helyett képes voltam türelmesen, figyelmesen meghallgatni, akkor a fiú egyszerre megnyugodott. Szívszorító ráébredés volt ez arra, mennyire éhezi ez a gyermek a figyelmet és az elfogadást. Bizony igaz, akiket a legnehezebb szeretni, azoknak van a legnagyobb szüksége a szeretetre. Gary Chapman, amerikai pszichológus, így ír erről. A szeretet, mint életforma című könyvében. Ha igazán szeretünk, akkor is hűségesek maradunk, amikor nehéz szeretni. Azt gondolom, ha őszinték vagyunk, be kell vallanunk, hogy bennünket sem mindig könnyű szeretni. Amikor fáradtak, frusztráltak, csalódottak vagyunk, amikor hiányzik belőlünk a megértés, a belátás, amikor eluralkodik rajtunk az önzés, és hajlamosak vagyunk a világot csak a saját sérelmeink, vagy a saját érdekeink felől látni. A mi Urunk Istenünk Jeremiás prófétán keresztül ma bennünket szólít meg igéjével. Örök szeretettel szerettelek, azért vontalak magamhoz hűségesen. Hála Istennek, hogy ő tisztában van azzal, amire mi csak olyan lassan és nehézkesen döbbenünk rá. Hogy akiket a legnehezebb szeretni, azoknak van a legnagyobb szüksége a szeretetre.